alap enemik keményebbek, mint a boss. Lehet, hogy DVDR nekem könnyű, csak mert ugye én a bossokat is már úgy verem, hogy néha hozzám se érnek, aztán én közben gyakorlatozok a parry visszaverésekkel. A dodge az nekem pontos, hogyha váltott ki tegnap előtt, vagy mikor egy challenge-et nálam, ugye 15 000-ért, és azt mondta, hogy mivel én parryzek, hogy csak dodge-olhatom a következő boss. Nem tudott megütni a boss szó szerint, szóval nekem az a baj, hogy a dodge annyira belelátok már a mozgásukba, hogy igazából ki tudok kerülni dodge-al mindent. De én annak örülök, hogyha neked tetszik a játék, mert igazából nekem is tetszik, úgyhogy itt ez a lényeg, a játék élmény. És az abban megüti, visszatérve Jimmy, a játék élményt az hozza nekem, abban megüti abszolút a mércét, úgyhogy nekem bejövős. Majd ezért lesz érdemes megnézni, nem is azt, hogy nálam, nem hype, de a Lies of P, ugye a Pinocchiós Souls-like, az azért mérföldekkel nehezebb lesz, mint ez, szerintem. Összességében jó játék. DVD-re örülök egyébként, hogy elkezdted, hogy megtetszett a játék, mert az nagyon jó dolog. Egy átvezető. Your mechanical revolution has changed the face of the kingdom, but the coffers are woefully empty. The debt, Monsieur Necker. This debt that you and your banking friends helped to create for your own benefit. And which is now forcing us to levy Balance the parry-vel. Will my subjects be able to bear another ja, hát az már a buildhez kötött. Ugye, mindjárt mondom. That is why we have convened the Estates General. Tomorrow you are to preside over the opening ceremonies. Your Estates General. Nothing good can come of it. Mindjárt mondom, mi a meglátásom a build-el kapcsolatban. My rightful enjoyment is being challenged. The streets of Versailles are teeming with loudmouth fanatics with sacrilegious thoughts. Tell me, Monsieur le Ministre, have you purposely set this army of the unwashed against me? Your Majesty, I have always been your most faithful servant. Beware, Necker. Beware. I have a surprise in store for anyone who dares attack my throne. Oké, na ugye visszatérve, hogyha saját szemszögem, hogyha én egy agilitis buildet húztam volna, amit te is mondasz, akkor én mindenféleképpen azt csinálnám, hogy ugye itt a vigor. A vigort azt az első körbe, az elején a játéknak felhúznám olyan 9-10-ig szintbe. Utána csak a agility-t húznám 20-ig teljesen, semmi másra nem raknék. És a ruha az szintén olyan lenne nálam, ami ízét ad, ami endurance-ot ad, nagy szinten ad endurance-ot. Minél több endurance-ot, olyan ruhát használok, ami a legtöbb endurance-ot adja. És azért, mert a statokból is látszik, ugye az agility-s buildnek az a lényeg, hogy gyors nagyon, és nagyon hamar brékeli az ellenfélnek a posture-jét, úgymond, ami végül is itt ezért jelenti az immobilization-t. És ugye, mivel a vigorra, ha rágyúrsz, ugye 10 vigor, 20 agility, utána a vigort is 20-ra fel kell tolni, hogy az a critical hit multiplier az böszme nagy lesz, és amint bepostsőrözöd a robotot, a crittel szinte szerintem egy hiteled. Én úgy csinálnám azt a buildet. És ugye az a lényeg, hogy akkor az endurance-od manual, a staminád manual, ergo nagyon sok lesz belőle, úgy viszont kibírod a dodge-okat. Oké. Közben megyek tovább. Na, mi történik itt? Jó napot!
Itt lesz valami kemény. Ó! Ez mi? Ez valami mozsárágyú, vagy mi a szar ez? De jól néz ki. Nagyon... az heavy weapon, gyerekek, ami nála van. Ja, nincs mit, de remélem, hogy nem baj, hogy így vele pofáztam. Gyere ide, mutasd, mit tudsz. Szia, szia! Ez viszont látványos. Na gyere ide! Egy pofonér, haver! Megőrül. Hát a heavy, ez nagyon erős amúgy. Nézzek, ütésenként 674 damage. Na végre! Benne kellett csak maradni. Alkimista karakterre játszom a tonfával, és mondhatom, az is eléggé tetszik azzal is, majd én is kipróbálom Proven-től hallottakat. Ja, hát érdemes rámenni. Neked az a lényeg. Az alkemistának az affixok a lényegek. Majd mindjárt rátérünk. Ez ugye, látjátok, ez egy lightosabb ilyen nagyon nagyot ütők, nagyon lassú build, de ez is jó. It is of no importance. What did you see and hear before you regained consciousness? I had frightful visions, rageful wraiths filled with pain and sorrow. And it was cold enough to curdle the blood. Oh, it's impossible to describe. All the rage and anger. I was in another body, I think. So big, so powerful. And there was this commanding voice, ordering me to spread terror and death. Did I really hear it? Or did I momentarily lose my mind? Who are you, monsieur? Don't you know? I'm Jacques Necker. Ő volt videóban. Őt üldözték és kapták el és rakták be a kofferba. What does he accuse you of? My alleged connivance with the Third Estate, no doubt, and most of all, for having been the first to ask to convene the Estates General. Okay. How and when were you captured? When the machines attacked. My wife and I. Jó, hogy az volt a felesége, akivel a templomban menekültek be. In the Église Sainte-Marie, but we didn't stand a chance against the machines. They overran the nave,
wantonly mowing down the faithful. My wife. My poor wife. She wasn't able to escape. She wasn't able to escape. Lehet, hogy megölték. Sadly convinced of this. As for me, my life was spared only so I could be tormented. What is the meaning of all this? Asta. What will you do now? There is no future for me in this kingdom. Ádám, szia. I need to find a safe place where I can prepare for my departure as soon as possible. Gondoljátok, hogy megölték a feleségét. Take Monster Knacker to the convent. I will take you to the Cordelier convent. You will be safe there. Passz! Elnézést. A loot meg itt marad, basszus kulcs. Hát mivel nem véges, másnál meg $5 millióba kerül, így igen. She's back. Aegis, what a joy and relief to see you again. Monsieur. Welcome to our stronghold. Hát de, I'm sure that everyone here is aware of the great debt we all owe you. As you can see, the most exhausted among us are growing stronger. While the most determined are already planning our counterattack. Mondasz valamit, Magyarszki úr. I did not expect to see you all together. 4 days ago, the representatives of the Third Estate gathered in a tennis court. Ez tök jó, hogy most They swore idehozott, not to de... separate until they had established a constitution for the nation. But that was not the only oath we swore. All the honorable men who were at Versailles, representatives and patriots, members of the Club Breton, secretly swore to meet here if they were dispersed. You, Aegis, have allowed them to gather once again. Though unfortunately many are missing, we still have hope. Why did you choose to meet in this convent? It was my idea. Voyez-vous, I stay here whenever my obligations bring me to Paris. Ott maradt a No loot. other retreat inspires Nagyon mérges vagyok. peace and contemplation. Nagyon mérges. Truth be told, this building has always felt like a fortress to me. Just look at how thick these walls are. For 2 whole days, the patriots in the quarter consolidated the outer walls to make it an impenetrable citadel. No automat has broken through our defenses yet. Where are the monks, mon père? They are secluded in their quarters, praying for the salvation of the people of Paris. However, we bear no illusions. We are weak, we are divided. And we are unarmed. Without you, without your warrior strength, we have no chance of turning things around. You are sent by heaven above, Aegis. From now on, you may consider the Cordelia convent your headquarters. Black Coffee itt vagy, ugye? Ugye vége a videónak, aztán a Alchemist buildre is rátérünk, hogy én mit csinálnék. We must speak, you and I, in private, if you please. Monsieur de Lafayette must not hear a word of what I'm about to tell you. What do you mean? You all seem to be certain that I will use my strengths to serve your cause. Are you forgetting that I have a task to accomplish? Not at all, madame. We all know and support your plan to free Monsieur de Vaucanson. That is why I've taken the time to think of a way for you to get to the Bastille. I am listening. There is a patriot in Paris whose pamphlets have aroused Monsieur de Lafayette's ire. His anger is so strong that the poor man had to disappear to escape arrest. I know that he is secretly hiding in the quarries in Montmartre. A labyrinth he is said to know like the back of his hand. If anyone can help you navigate the obstacles that keep you from the Bastille, it is the elusive Monsieur Marat. Very well. I will go and find him. Monsieur Necker. I owe you my life, madame. So I'm embarrassed to ask you for anything more. Do not fear. You have my full attention. Suzanne, my beloved wife. I cannot bring myself to accept her death. Despite all the evidence, I still hope to see her alive again. Ha, még nem adta fel a reményt, és meg hisz benne, hogy él a felesége. What have I done to deserve such a fate?
Why is the king sworn to destroy me? And all that I hold dear. After everything I've done for him. My abnegation. Okay. Susan's fate. His selflessness. I will look into what happened to your wife. Bless you, madame. Where should I start my investigation? In the Faubourg Saint-Germain, east of Les Invalides. We were separated in the Église Sainte-Marie, on Rue de Bourgogne. Why would the king owe you anything? I dedicated my life to the kingdom as his minister. Well, my life and my fortune as well. I refused to accept any remuneration for my services in order to keep the accounts balanced. And I personally filled the king's coffers with 2.5 million livres from my own private accounts. Bonds in the Caisse d'Escompte, which the king keeps in a tailor-made armoire d'affaires in the Palais des Tuileries. He stores all his secrets there. I'd wager there's enough in there to sully his reputation 100 times over. You must retrieve these bonds post-haste, madame. They must not be used to allow this madman to build more murderous automats. Do I have any chance of opening it? Don't even think about it, madame. Despite your incredible strength, that safe is said to be impenetrable. It was designed precisely to that effect. I personally never had access to it. I suppose that its contents were too unofficial for the honest minister that I always was. Who has the key? The king does, that's for sure. Anyone else? How could I know? His shadow advisors, most likely. Now that I think about it, there's a rumor that has been going round Versailles for a while now. It's said that Monsieur de Mirabeau used to come and go as he pleased at the Tuileries, that he oversaw diplomatic missions for the crown. Not in any official capacity, of course. Who knows? He might know more about this matter than I do. I will ask him. I shall be off. You are the only hope of seeing my beloved wife again, and of foiling the plans of the clockwork Jó, lehet, hogy még megtaláljuk a feleségét. Szuper. Hát ez most az a baj, hogy ugye most... Várjatok, a helyi templomba raktak be, ha jól látom. Talán, ugye? Monsieur le Marquis. I'm listening, Aegis. I went to the meeting point you indicated. I had an unexpected encounter there. Get to the facts. Who did you meet there? Madame de Polignac, the Queen's favorite. She made no secret of her reason for being in that desolate place. So now I know all about the precious cargo that is the cause of your great concern. Seigneur. The children. What happened? Tell me that nothing bad has happened to them. That remains to be determined. One thing is certain. Charlotte and the young Dauphin are missing. The evidence points to an ambush by the Duc d'Orléans' men. They apparently attacked the wagon the children were hiding in. How the hell did they know? This ambush could not have taken place without an accomplice. You were betrayed. Plague on Orléans and his damned informants. They have taken the children. That still remains to be seen. It seems that the Duke's men were interrupted while carrying out their task. 3 of them lost their lives. A 4th was able to escape. Most ugye a menekülőt mondjuk el, amikor a gyerek után nyomoztunk. But why the hell haven't they reported to me yet? Only they could tell you that. Would you be so kind as to go and find them? The lives of these poor children hang in the balance. My hussars are stationed at Les Invalides. That's from where they were to set off for Gros Caillou. Oké, ez egy ennyi. Na, közben mondom azt a buildet, hogy én, hogyha Alchemist karaktert húz, egyébként az Alchemist karakter egy izgalmas karakter lehet. Én megmondom őszintén, hogy ugye az Alchemist karakter az megint csak hát átlagban agility. Ugye az lesz a legfontosabb nála, viszont ő nála az elementál. Várjál, nem. Ez. Az Alchemistnél én izét húznék, engineeringet, és kell egy moderate szintű vigor, ugye mert az is agility és ott is inkább a dodge, meg a nagyon gyors támadások, amik azért eszik a endurance-ot. Szóval ezt a 3 ability-t fejleszteném, a HP az annyira nem fontos szerintem ott.
Az biztos, hogy az engineeringet és az agility-t azt megpróbálom felfejleszteni ilyen 15-15-re, attól függ, ugye 60 azt hiszem a cap, a level cap. Így van, és 20-ig lehet fejleszteni egy statot. Ergo 3 statot fel lehet tolni ugye maxra, ha minden igaz, de hát, hogy 60-at igazából farma le lehet érni, de én mondom, hogyha Alchemistet húznék, akkor Engineering, az Affliction Multiplayer miatt. Ugye az Affliction Multiplayer határozza meg ezeknek hát az Afflictionoknak végül is a szorzó számát, és mondom, hogy mivel mennék. Ugye ez mondjuk késő üzébe van meg, late game-be, de ez a Fire and Ice. Ez kimondottan, ugye medium weight és agility-re scale-el, kimondottan egy alchemist fegyvernek mondanám, és counter attack is van rajta, ergo még a parry-re is alkalmas, ami tök laza. De nyilván most nem kötelező parrizni, ugye ezzel a build-el, hogyha agility-t és izét húzol, Affliction Multiplayer-t, ez a fegyver, ez felpakolja a Frostot és a Fire-t egyszerre a targetre, böszme gyorsan, és ugye elkezd letikkelni, azt fogja sebezni. A Frost az meg is fagyasztja neked az enemidet, és ezáltal a posture-t is hamar felépíted rajta, de ugye nyilván mi a posture damage-re nem építesz, az csak egy plusz kiegészítő damage-nek felelne meg. De azt mondom, hogy az Alchemist karakter az ezzel a fegyverrel szerintem nagyon brutális lehet. Gyors, hatékony, feldotol, ugye dot damage-es, szétstanol, szétfagyaszt, szétposture igazából. Az Alchemist karakter az szerintem nem lehet rossz. És hát az Alchemistbe ott nyilván izét raknék, ugye mondom, armorba. Hát lehet, hogy inkább ráállnék az endurance-ra. Vagy, mivel ugye itt az endurance-ra van pakolva, meg a agility-re és a izére, az engineeringre a talent, így lehet, hogy inkább hogy balanced legyen, lehet, hogy inkább HP-re tolnám. Ja nem, HP-re nem is lehet tolni. Akkor endurance egyértelműen. Ja, endurance-ra tolnám a geart. Aegis, a word, s'il vous plaît. Monsieur Raymond. Aegis, we are very pleased to see you again. It was very unwise of us to leave the Société without such a capable bodyguard as yourself. It is a miracle that we got here safely. Leave it. See you later, perhaps. Ó, várja, nem, állj. Monsieur Raymond. Go on, Aegis. What do you want to talk to me about? Have you ever heard of the Club de Massiac, Aegis? No, monsieur. It's an association that meets at the Hotel de Massiac, just west of Les Halles. It counts some of the wealthiest Oda megyünk a hotelba, igen. Those from Saint-Domingue and the Petite Santé are most formidable adversaries. Komplex ez a játék a mechanikában. Nagyon sok buildet sok buildet igazából lehet vegyesen is, de azt szerintem felesleges. Minden buildnek az erősségét kell megfogni, és akkor brutál. Aki nagyon olyan ezért csinál, ilyen hibridet, az szerintem ráfarag. When I overheard a conversation between two planters from Bastère, if they are to be believed, the Club de Massiac is plotting to create sleepless slaves, des esclaves sans sommeil. Those were their exact words. It's hard to say what this could possibly mean, but I fear they plan to administer some foul drug to their slaves to force them to toil day and night, without rest. Our organization will not let these poor souls endure such a hell. Aegis, we must look into this. It is a matter of great urgency. You speak of greed, Monsieur Raymond. But could you enlighten us as to what makes you any different from the planters you condemn? What exactly do you accuse me of, Monsieur de Robespierre? S'il vous plaît, do Robespierre. Do you not also exploit the labor of these poor souls yourself on your indigo plantation? I fight every minute of every day to improve their condition. No one would have the audacity to deny this. If that's the case, then why wait? Free them.
You preach abolition, yet you continue to line your pockets at their expense. The truth is, you refuse to upend the established colonial order because your entire fortune depends on it. It's easy to criticize from atop Mount Olympus, Maximilian. You know nothing of the realities of Saint-Domingue. What would happen to all these people if I freed them tomorrow? Without an education, without a livelihood, I would be condemning them to the most abject misery. No. I must act with both compassion and realism. Any reform, revolutionary or not, must be taken step by step, with moderation and prudence. This reform is not so difficult. I've begun it myself at La Belle Gabrielle, my plantation in Guyane. There you will not find slaves, but workers who earn a weekly wage. And my plantation is no less profitable. Ah, yes, profit. Because that's the most important thing. Don't you see, the law of nature gives every man the right to cultivate his own land. Monsieur, calm yourselves. I implore you. Now is no time to quarrel. What Monsieur Raymond has related to us is extremely worrying. We must find out more about this plot to create sleepless slaves as quickly as possible. Aegis, you are the only one who stands a chance of making it to the Hôtel de Massiac alive. Ja, én vagyok az egyetlen, aki de jó lenne, ha most mindenki visszatakarodna a helyére, mert nem tudom, kivel beszélgettem. Már elnézést. Did you go to the Hotel de Massiac? Nem, én nem mentem el. Remember, it's by Les Halles, just west of the Marché des Innocents. Mennyit tudnak pofázni? What is the aim of this organization? We publish articles and exert our influence on those who are in a position to improve the lot of our unfortunate brethren. Our numbers grow by the day, and we have many illustrious members. But it was Monsieur Brissot and the abbot that... Good old Brissot. Shouldn't he be here by now? Yes, mon père. Alas, there's been no sign of him. I hope to God that no misfortune... What fate does the kingdom reserve for those with black skin? According to tradition... This rule is most... This is why, for the past 12, those who accompany their masters, as for those who manage to... Are you not subject to these laws? I am fortunate enough to have been born... Naturally, that makes... You are quite a long way from home. I haven't been back to Saint-Domingue. I left my most... I came to France. I was of the... Alas, later, and then... Monty. Oké. Jó. See you later, perhaps. Nem beszélgetős rész most nagyon ez, sajnos. My respects, Monseigneur. I didn't expect to see you again so soon, Aegis. We missed you when we had to leave our shelter. The path that led us to this convent was not an easy one. Jó, szerencsére ez nem ad semmi újat. Itt van ez. Aegis, I'd like to talk to you about my research. Do you have a few moments to spare for me? Így van, ez is ad valamit. Kutatásaival kapcsolatban. Then I compared them with the observations made during my investigation of the man who calls himself Cagliostro. I came to quite the shocking conclusion. I believe I have discovered how the royal automats remain constantly in motion. Like clocks that never need winding. They get their energy from the souls of the dead, Aegis. Ooh. They drink from the anima essence that permeates the purgatory described by Monseigneur de la Fare. These machines feed on the dead. The greater the massacre, the deeper the river they slake their thirst. Onnan nyerik az energiát a gépek, mert ugye végtelen energiájuk van, az tény. Úgyhogy ez tényleg érdekes. Is there any way to stop the bloodshed, mon père? I believe there is always hope, Aegis. As long as I remain free to pursue my research, I will never lose faith. A robotok lélek energiával működnének. These echoes, all of this is clearly related to Nicholas Flamel's work. The alchemist? Precisely. Lol, Nicholas Flamel. This leads me to fear the worst. What have we to fear from an alchemist who died nearly 4 centuries ago? Not him, per se. Rather the heretic who is exploiting his discoveries. This poses a grave danger to us all. Aha. What do you fear, mon père? What do I fear? Mi az, amitől fél? Nearly 2 months ago, the king forbade anyone from setting foot inside the Église Saint-Jacques de la Boucherie, near the Hôtel de Ville. He had the priests forcibly removed. Since then,
Only our Father in heaven knows what they've been doing there, hidden away from the people. Oh dear. Flamel's tomb. Flamelnek a sírja. Legend has it that Flamel was buried with his lapis philosophorum. Okay. What is the lapis philosophorum, mon père? The Philosopher's Stone. Philosopher's Stone. Where do I begin? Ugye a Harry Pottert, aki látta, abban is benne volt. Or even what it might look like. All that is known is that it is said to grant untold riches and eternal life to whoever possesses it. Ugyanaz a sztori. Its very existence is questioned, Ja, of course. alkimisták köve. If it's true, just imagine what sinister purpose the king and his accomplices might find. Bölcsek köve lényegében ugye ezért ad halhatatlanságot. Természet feletti életet. Ugyanaz, mint a Harry Potteres sztori. Where is this tomb? In the church's crypt. Szia játékműhely, hello. Elkösz szépen, minden fasza. Kivégeztem délelőtt az új nyomozós játékot, aztán most így ezt túrom neki. De a heavy build-em olyan erős, hogy igazából már csak ilyen lazázok benne. Did you not say that it was impossible to enter the church? There is perhaps a solution. The penitent's door behind the Châtelet leads to the quartier de l'Hôtel de Ville. It's only opened on Good Friday, but this year I had the honor and good fortune to lead the procession. Here is the key. Na, megkaptuk a kulcsot. Nice. Goodbye, mon père. Ezzel már tudunk tovább haladni, ez így nagyon fasza. Beszéltünk velük, és akkor már csak ez a 2-3 őrült van. Amire bú. Monsieur de Mirabeau. Minister Necker claims that you are a familiar face at the Tuileries Palace. That old story. Will it hound me? And this, madame, is nothing but an unfounded rumor that I am trying... To what do I owe the displeasure of having to defend myself once... I must get hold of some documents that are kept in an armored safe in the king's chambers. What lock could resist your talents? Minister Necker said it was indestructible. Oh, I see. Well, let me think. Who could help you? Most fogunk szerintem majd kulcsot kapni a ládához. Nothing that can resist the expertise of our dear Monsieur Bailly. Why don't you ask him for help? I'll be sure to do so. Now, who else might be of use? Oh, there's Monsieur Lavoisier as well, our gunpowder commissioner. I'm sure he'll have no trouble finding you something you can use to blow the door off that stubborn safe. Good. I will go and find him. Now, if you'll forgive me, I have an urgent matter to attend to. You are forgiven for everything. In that case, it has been a pleasure, madam. Oké, ez megvolt. Jó, és akkor itt van még ő. Robespierre. No. I have it on good authority. He's the only person who could show you a way. Is your plan to arm the... Oh, far from it, madame. Even if they were armed and formed into battalions, Why is that? Most of the strategic points in the city are seized by an irrational fear. One so great that this makes it impossible to do anything. Any attempt at an uprising... The locations you mentioned share a common feature. A statue holding a lantern. That's right. From what little I could make out, they appear to be depictions of a Vestal Virgin watching over the sacred fire. Une lanterne des morts. What do you mean, monsieur? Lanterns of the dead. Ancient stone pillars that are found near some cemeteries. Our ancestors kept a fire going on top of them. Today, no one knows what they were used for. A symbol of light triumphing. Others claim that human bones, mercury and lust, some odious sorcery that was meant to entrap the tormented souls that wandered around. That makes sense and confirms my observations. I'm now certain that the king's lanterns capture the anima essence of the dead who have been cast into purgatory. And that this essence is what allows the automats to stay in motion, without needing a key to wind them. Paternoster quies in celis, sanctificetur nomen tuum. Now that I think about it, you obviously are not subject... No, au contraire. It follows that if you destroy these lanterns, the people will be free to fight again. Unfortunately, they are preternaturally strong. Come now, no metal is indestructible.
If we knew what these lanterns were made of, perhaps I could find a way to destroy them. Take a look at this ledger, Monsieur Lavoisier. It contains a list of metal. I found it by the factories. Les Vaucons sont... Let's see. Steel? Tiens, donc, tungsten. And this master blacksmith knows his trade. These metals, as long as you have a fortune to invest. For that, our clockwork tyrant knows... Well, Monsieur Lavoisier, is there any way to break this alloy? Break it? Certainly not. But a mineral acid could change its structure. Melt it, perhaps. I would recommend sulfuric acid or vitriol, if you... Where can I obtain some vitriol? I had some, but my laboratory at L'Arsenal was ransacked. I can't tell you any more than that. Jó sok meneküldi van. You should ask my colleague, Monsieur Bailly. He uses similar substances in it. Menjetek a helyetekre, mert még nem végeztünk. Jó, az ennyi. Monsieur Lavoisier. Azt a kurva. I would like to access the Dare I ask for your help, Monsieur Lavoisier? And how can I be of assistance to you? I need gunpowder to break through the door. Gunpowder? But I don't have a speck of it, mon ami. Do you think I just walk around with explosives? Oh. Mirabeau. What is this ridiculousness? Igen, pörgetem át, mert úgyis ez a lényeg a küldi. He has left. He had an urgent matter to attend. Most, hogyha mindent végignéznénk, itt egy 2 óra elmenne. If I could inspect the safe and determine what metal, but given the circumstances, I'm sadly not in a position to help you. I understand. The clues I found at the warehouse suggest that the gunpowder was moved to the... Diable! You must find a way to get there and put an end to this threat. Where can I obtain some vitriol? I had some, but my laboratory at L'Arsenal was ransacked. I can't tell you any more than... You should ask. He uses similar substances. Oké. És akkor még van ő. Monsieur Bailly. I am very pleased to find you here. I found a document written in a script that I was unable to read. Let me see. Je vois. These pages were written using some sort of shorthand. A variation on Taylor's system, no doubt. I want to use it myself from time to time while jotting... What does it say? It's a bit difficult to decipher. Je crois. I believe it's an autopsy. The author writes that the subject died from a large dose of prussic acid. What is prussic acid? My apologies, Aegis, but I'm no chemist. You should ask Monsieur Lavoisier. Jó. I'm looking for a way to force a lock that is supposed to be unbreakable. Monsieur de Mirabeau advised me to ask you for help. But I'm an astronomer, mon enfant, not a locksmith. I know my way around lenses, filters, racks and tripods. But I've never given a moment's thought to how a lock Nem, ezt se tud segíteni zárfeltörésbe. Monsieur de Mirabeau was joking with you, that's all. Où est-il, ce brave homme? So that we might ask... He has left. A matter that could not wait. Excuse me? Do you mean he left the convent? That's madness. What was... Intriguing indeed. Apicse, oké, Iron Safe, jó. Elvileg meg vagyunk, mindennel fél óra volt. Na, megvan a küldetéseink, jó napot kívánok. Nincs olyan sok, de hogy van. Nicholas Flamelnek a kriptjét kell megtalálni, aztán... kriptája. Van itt egy pár dolog. Basti-ba kell menni. Azt a rohadt él. Oké. Na jó, fasza. Mi ez a sok marhaság, kérem. Hát kaptunk infót, igen, csak a bajom az... Ó, tudtam bazzek, hogy ez lesz. Ennek viszont nem örülök. Várjatok már, itt még valami nincs rendben. How was your search at the Vaucansons' home?
I found this. I saw Mademoiselle this letter of... I know the place. One day, it was a startling. The spot is on... Vitriol. Would you happen to know where I could find... Sulfuric acid? Of combined with sea salt and green copper, but I don't know how much we have. If you will allow me. Of course, madame. Here is the key. Na, erre vártam. Tökösz. Oké, megkaptuk a kulcsot. És akkor még vele kell beszéljek, mert ez még nem adott oda valamit. Monsieur Lavoisier. What can I do? What is prussic? It's a volatile compound. What does it do? Oh, it's a low at... A deadly... Aegis? Report these findings to the Queen. Oké, fasza, minden megvan. Goodbye, Monsieur Lavoisier. Most jó. Most vagyunk jók. Szerencsére nem kell 1000 dolgot csinálni egyszerre, de hogy kell. Viszont az előbb a lootot nem kaptuk meg elvileg szerintem, az a legnagyobb probléma. Ugye visszahozott minket izébe, ráadásul a játék Luxemburgba, most mindegyik helyre kéne mennem, úgyhogy megyünk sorba. Ugye a Montmartre-ba, mi ez? Montmartre-ba kell menni a főszállal, viszont mellékküldetéseket fogunk csinálni. Luxemburgban is van egy, viszont én visszamegyek rögtön ide. A Rideres küldit megcsinálni, és felszedni a lootot a boss után, mert rögtön átvágta a animációból ide a játékot, ami tök jó. Aztán akkor úgy megyünk tovább. Oké. Na. Mert szerencsé, hogy összenyitottam a izéket. Az volt az egy mákom. Az átjárókat. Az volt az egy mák. Úgyhogy elvileg már csak át kéne szaladni, várjatok. Sőt, minden átjáró nem is lett megnyitva. Ó, basz. A francia gondolta egyébként, hogy a boss fight után rögtön ezt fogja csinálni a játék. De nem baj, mert itt fogom, bemegyek, itt nyitottunk egy shortcutot. Erre átmegyünk, itt is nyitottunk egy shortcutot. Itt is lett nyitva egy shortcut. Hát ez hogy maradt itt? Modul ki, az nagyon fasza. Az igen. Itt van ez a templomos rész. Ja igen, ide. Nice. Ezt kerestük. Oké, és itt is vagyok. Nagyon jó. És itt küzdöttünk meg a belső útba, és ott a lootom. Ott a mocskos lootom. Na, ebből fejlesztem a fegyvert. Oké, nagyon jó. És ugye itt most fogom, tovább megyünk erre ki. Find the Riders nevezeti küldetésnek a folytatása, ami itt lesz a külső udvarba. Itt egy láda. Megkaptuk ennek a quadrille setnek a további darabjait, engem nem érdekel, mert elég nem nekem való, maradjunk annyiba, de mindjárt belenézek. Ez a quadrille.
A balanszot ad elég sokat, viszont kevés az armorja. A armorra is kell azért figyelnem, mondjuk a balansza nagyon durva. Balansz, ez full balanszról ez a quadrille set. Nagyon durva. Oké. De berakjuk gyorsan a restinget. Oké, és akkor csinálunk egy upgrade-et, ugye kaptunk egy ilyet, a potenciát tudjuk növelni a healen. Nagyon jó. Valamint kell egy bismuth még. Megnézem át, ó, várjatok már. Hát, pillanat, azt mindjárt megnézzük, ide tudok tolni overbe. A butik. Purchase. Mit kéne venni? Equipmentet. Lehet venni equipmentet, figyeljétek már. Na itt például vannak ilyen áramos fegyverek. Alchemy Affinity. Elég jó a skillingje. Heavy fegyver. Medium fegyver. Jól néznek ki amúgy. Az ilyen buzogány. Tök jó. Nagyon jók a dizájnok. Ez is heavy weapon, triple attack. B scalingje van. Medium fegyver. Milyen fasz a fegyverek vannak itt, hallod? D. Loot multiplayer, lol. Azt a ilyenek vannak, beszarás. Modulokat is lehet venni, counter modul. This module consumer restore Aegis healed every time she successful perform a counter attack. Az igen. Tomás, szia! Ja, mondhatjuk, hogy elég faszán. This model significantly increase physical damage. Oké. Hát ez mi? Ez mi? Veszek itt ilyet 5000-ért. Meg lehet, hogy veszünk még ezért modult, srácok. Például megveszem ezt a counter-attack-os modult, azt tuti. Ész megáll komolyan. És akkor csinálunk még egy 3-as slotot. Úgy. Csinálunk egy weapon upgrade-et. 5-ös a max szintje a fegyvernek, világos. Jó. Nézzük csak. És akkor most jön az, hogy modul. A charge modul. Ez is charging. Ja, ó. Itt nagyon durván lehet húzni mindent. Baszki. Hagyjad már. Ötödjére 13 próbálkozás után megöltem azt, akitől megkapom a lovat. Lovat? Az melyik? Ez kell, physical damage. Ez brutál, bazd meg. For the moderate increase physical damage causing successful charge attack, az jó.
Viszont berakjuk helyére a izét. Van counter, a counter modult egyelőre nem rakjuk be, hanem ezt rakom be, erre vagyok. Plusz 80-as physical damage. Baszki. Nem is tudtam, hogy lehet venni ilyen cuccokat, hallod? Materiál lehet venni, hát beszarok ezen. Hát ez nagyon király. Ezt figy. Tápolás van. Armor modul. Hát igen, ez most le fog kerülni. Ez mínusz 50 armor. Annyi, hogy nagyobbakat fog kapni, de nem érdekel. Charging modul. This module moderate increase physical damage caused by successful full charge. Úgy, ez jó lesz. Oké. Ez nekünk fasza. Úgyse nagyon találnak el amúgy. Ilyennyire nem fontos az armor. És akkor csináljunk még egy olyat, most kíváncsiságból, ha már itt vagyok, hogy $53 000 szól. Upgrade. Oké, erre még lesz egy szint, az max. Na, most kipróbáljuk a damage-et. Ezért gyűjtöttem ennyit, ugye? Mehetünk. Túrjuk meg. Az elején csak passzív voltam, most már nem leszek annyira. Nézzük. Lafayette, St. Louis for Leaks, igen. You will arrest them. Nagyon jó. Mission orders in Lafayette. Report back to... Oké, a Lafayette-hez vissza kell mennünk majd, nagyon jó. És akkor itt van még egy mellékküldetésünk, azt megcsináljuk. Kiváló. És közben ez kinyílt, az hagyja picsába. Mikor nyílt ez ki? Inspect Eglis Szent Marie. Leinspekteljük ezt a Szent Marie valamit. Nem tudom mi az templom. Kipróbálom a damage-et, várjatok. Ez nem charge-olós volt, várjatok, majd azon megpróbálom. Nézzük meg! 1200! Na jó. Oké, hagyjuk. Mindig mondtam, hogy szeretek buildeket építeni, azért szeretem az RPG játékokat, de hát most mit csinálják, hogyha a játék ezt adta ki? Mi a fasz? Ezt szedné, vagy kollega? $545 az alap. Ennyi volt. A charge attackon volt majdnem ennyi. Ez nem volt jó.
Oké. Erre kell keresztül menjek. Hát ez... Innentől kezdve ez még viccesebb lett. 1200. Jó, mondom, én RPG fan vagyok, szóval én általában mindig ezt csinálom. Ahol buildet lehet építeni, ott építem. A Witcherben is ez volt. A Witcherben nekem ott a endgame-be ilyen 15-20 ezeres damage-eim voltak. Witcher 3-ba. Még más, meg mit tudom, 500-et ütött, szóval... Húha. Ez jó volt. Azt, oké. Na. Itt vagyunk a templomnál. Pontosan ide kellett jönni. Megpróbálom bemenni szerintem a templomba tipre. És itt is van. Some worshippers were able to escape the automats. They ran towards the entrance to the catacombs. Oké, srácok, túlélte a csaj, mert a katakombából menekülhetett, azt mondja. Úgyhogy megyünk oda, király. Ez tök jó. Várjál. Azt hiszem medveszetbe toltam, de valahogy úgy volt megvariálva, úgy volt megspékelve az encsa, hogy izének tekintette. Ugye a medveszet az heavy set, de könnyű setnek tekintette, és megkaptam az összes könnyű set damage bónuszt, amit kiraktam talentból. Nagyon össze volt rakva az a build, de nagyon durva volt. Egyhiteltem vele mindent. Ugye már rég játszottam vele, de általában nálam az, hogy nézegetem, hogy mivel van szinergiában, és akkor úgy próbálom összerakni a buildet. Hát itt nem nehéz annyira észrevenni, hogy mi működik jó. Oké, azt mondja, hogy megvan a kulcs. Itt a kulcs, srácok. Nagyon fasza, hát ez nagyon állat. Azt tudom, hogy én a Witcher 3-ban nem használtam izéket, jeleket, csak ahol kellett ugye ilyen falat dönteni, meg ilyen baromságot, de én azt abszolút kardozással. Meg hát ugye az alkímia volt húzva, alkímia meg az összes kardozós cucc. Aztán azért ott bedaráltam mindent, amit lehetett. De vicc, hogy még így is lesz hova tovább szerintem. Nem tudom, mennyi lesz a vége a charge attack damage-emnek, de szerintem még tudom hova húzni. Szerintem max olyan 1000. Hát még nagyon már feljebb nem megy. De bőven jó így is. Hát a bossokat bármikor összeverem így ezzel. Még az előzővel is. Nem. Nagyon erős, nagyon erős.
1200, eszetlen sok. Eszetlen sok ez a damage. Ez de jó volt. Várjál még egyszer, elakadtam itt a fenti textúrába, a picsába. Úgy. Úgy. Mehetünk innen le. Bent vagyunk a katakombákba erőteljesen. Improve Frost Grenade, meg ezeket majd eladom, mert ezeket sem használom. Plusz pontér.